estét kívánok! Magyarország, Kárpát-medence, jó reggelt, Sydney, és kellemes délután, Kanada. Lassan már nem tudom, hogy hogyan köszönjek önöknek, a nevem Budainé Orosz Réka, a keddesti webkonferenciának a háziasszonyaként üdvözlök mindenkit nagy szeretettel. A ma esti témánk a biológiai balkezesség jelentőség a germán gyógytudomány szempontjából. Egy kicsi kulisszatitkot hadd áruljak el. Pár perccel ezelőtt Karec kijött utánam a konyhába, és azt mondta, hogy Réka, ez a webkonferencia róla szól. De mert, hogy én is biológiailag balkezes vagyok, lássuk, hogy ennek mi az oka-foka, mi az, ami befolyásolja a biológiai balkezességet. Talán még egy kulisszatitkot elárulhatok, hogy a ma esti előadás, ez egy két balkezes előadás első része lesz, még mielőtt bárki félreérteni ezt a humort, amit próbáltam elsütni, ezt a poént két előadásban fogjuk taglalni a biológiai balkezességnek a lényegét. Ma a mezodermális programokra fogunk kitérni. Azt hiszem, hogy nagyon sok embert érdekel a balkezesség titka. De mit is jelent a biológiai balkezesség? Hogyha a balkezességre gondolunk, akkor valami nagyon rossz dolog jut eszünkbe. Ugye balul sülnek el a dolgaink, ez egy rossz út. Régen rengeteg babona húzódott a balkezesekhez, szerencsére ez már csak a népi hiedelem szokások szintjén maradt meg. Érdekes koncepciót építettek ki a balkezesek köré. Nagyon érdekes, egy régi könyvben olvastam, és még mosolyt is fakasztott az arcomra az, hogy még az ördög is balkezes. Nem is tudtam. Hát nem tudom, hogy ki végezte ezt a tesztet el, vagy ezt honnan lehet tudni, de azok a dolgok, amik a balkezességhez kapcsolódtak, a népi hiedelem szerint valami rossz dolognak, valami ördöginek a része volt. Hát kérem szépen, minden balkezest és rejtett balkezest, illetve biológiai balkezest szeretnék megnyugtatni arról, hogy már pedig ez nem így van. Végre van egy olyan rendszer, ami a balkezeseknek az előnyeit is látja, nem csak a hátrányait. Mi is ez a balkezesség? Nagyon sokan azt gondoljuk, hogy az balkezes, aki balkézbe veszi a fonalat, azzal ír. A germán gyógytudomány a biológiai balkezesség szempontját fogja megmutatni. De ahhoz, hogy elmélyedjünk abban, hogy mit is jelent a biológiai oldaliság, lateralitás, és ezen belül a balkezesek milyen új dolgot fedezhetnek fel ma magukról, előjáróban annyit szeretnék mondani, hogy ez nem csak a konfliktusok helyét, hanem nagyon sok esetben a személyiségünknek, a viselkedésüknek a hogyanját, mikintjét is megmagyarázza. Nagyon sok olyan apró részletet fogunk a mai előadásban felfedezni, amellyel megértjük saját viselkedésünket, saját vagy társaink, szeretteink, ismerőseink, barátaink, kollégáink viselkedését, illetve az adott konfliktus helyzetben adott biológiai válaszokat, illetve azok tüneteit is egyértelműbben át fogjuk látni. Szükséges azonban némi fogalom ismerése, néhány fogalom ismerése a germán gyógytudomány tárgykörében. Egyáltalán mi ez, ki fedezte fel, miről szól, mire jó, kinek ajánljuk ennek a rendszernek a megismerését. Azt hiszem, hogy ezek az alapvető kérdések, amik megjelennek egy olyan hallgató fejében, aki most van itt először. Úgyhogy egy rövid bevezető részben a dr. Budai László Károly orvos természetgyógyász, germán gyógytudomány terapeuta és életmódtanácsadó terapeuta fog pár gondolatot bevezetésképpen a germán gyógytudományról beszélni. Fogadják őt nagy szeretettel. Köszönöm szépen, Réka, ezt a csodálatos bevezetést, mert valójában a biológiai balkezesség Hammer doktor szerint a túlélés záloga, a biológiai balkezesek ügyesebben oldják fel a konfliktusaikat, és biológiai adottságoknál fogva nem tudnak folyamatosan egyik vagy másik fajta érzelmi állapotba lesüppedni, billeg a hangulatuk, de pont ettől
érdekesek és nem unalmasak. Ennyit bevezetésképpen. Ezt minden balkezes nevében szeretetteljesen megköszönöm. Igen, tehát a germán gyógytudomány az a fantasztikus tudomány, amit dr. Rike Gerdhammer hagyott ránk, az a csodálatos orvos, teológus, fizikus, feltaláló, aki hát a saját élete tragédiájának köszönhette azt, hogy felfedezte számunkra, hogy hogyan működünk biológiai lényként, és hogyan működnek biológiai lényként az állatok, növények is. A germán gyógytudomány 5 természettörvénye, tehát nem csak az emberekre vonatkozik, hanem az állatokra, sőt a növényekre is. És ha elkezdünk logikusan, józan paraszti ésszel gondolkodni, félretéve az eddigi hát előítéleteinket, vagy meggyőződéseinket, akkor rá fogunk jönni, és mindenki meg fogja tapasztalni, hogy ez a tudomány, ez valóban tudomány, de hogy miért és hogyan, ezt majd a végén összefoglaljuk. Tehát dr. Rike Gerdhammer tragédiája a 19 éves fiának az elvesztése volt, akit, mint tudjuk már az előző webkonferenciákból is, az olasz trónörökös, a savoyai herceg 2 lövéssel halálosan megsebesített, majd 111 nap küzdelem után, 1978. december 7-én ez a 19 éves fiú meghalt az apja karjai között. Álmodottanak 2 hónap múlva heredaganata alakult ki, és akkor elgondolkodott azon, hogy valami kapcsolat kell legyen a fia elvesztése, halála és a kialakult heredaganata között. Akkori tudásával Hámer doktor műtétbe beleegyezett, bár azt mondták, hogy 1% esélye van a túlélésen, mert a hasa is tele van úgynevezett áttétekkel. Hámer doktor ennek ellenére nem vállalt se kemoterápiát, se sugárkezelést, és gyönyörűen felépült, és a kutatásainak az eredményét 1981-ben már közölte, hisz akkor fedezte föl a rák vastörvényét, és azért nevezte rák vastörvényének, mert rájött arra, hogy valójában a rák nem egy ismeretlen, nem egy rossz indulatú folyamat a szervezetünkben, hanem egy értelmes biológiai válasz mindarra, amit mi érzelmileg nem oldottunk fel. Mivel fiához kötötten fedezte föl ezt a törvényszerűséget, a fiáról Dirkhammerről, Dirkhammer szindrómának nevezte, azokat a kritériumokat, feltételeket, amiket itt látunk 5 pontban felsorolva. Vagyis miről szól az első biológiai természettörvény? Arról, hogy minden olyan váratlan, meglepetésszerű és nagyon súlyos érzelmi megrázkódtatás, konfliktus, félelem, amit magányosan élünk meg és benne ragadunk a konfliktusban, az ez a lelki megrázkódtatás az agyunk közvetítésével indít el egy szervi választ. Tehát a lélek agyszervtengelyről ír Hammer doktor, és ennek a leírása, tudományos táblázatba való foglalása egy fantasztikus munka. Ez távirati stílusban, röviden, és hát orvosi szakkifejezésekkel magyarázza meg a kollégák számára elsősorban, hogy melyek azok a helyzetek, mik azok a DHS-ek, mik azok a konfliktusok, amelyek elindítnak bennünk egy szervi választ, megjelölve minden esetben az agyi központot is. Na de ne higgyük azt, hogy ki vagyunk szolgáltatva az élet viharainak, mert egyetlen dolgot kéne csak naponta megtennünk, lezárni békével a napjainkat, megbocsátással, empátiával, megértéssel, és akkor nem történne meg a biológiai programnak a kifejlődése, nem kéne szenvednünk a gyógyulási tünetek miatt. Ha ma is lezárjuk a napunkat békével, akkor a ma megélt kellemetlenségek se fognak bennünk biológiai választ elindítani az agy közvetítésével. Mert arra senkinek nem tudunk garanciát adni, hogy holnap vagy az éjszaka nem történik vele valami váratlan, meglepetésszerű, súlyos érzelmi történet, de kérdés, hogy meddig maradunk a konfliktusban. Kérem szépen, ez csak mi tőlünk függ. És pontosan erről ebben a törvényben már benne van maga a megoldás is.
Mert hogyha megtanuljuk a konfliktusainkat tudatosan kezelni, megtanuljuk ezeket békével lezárni, ha megkeressük benne a tanítást, és ezért hálát tudunk adni, akkor igenis rá fogunk jönni arra, hogy lehet konfliktusok nélkül élni, nem muszáj benne ragadnunk, és nem muszáj folyamatosan értelmes biológiai különprogramoktól szenvednünk. Itt az EBK a lap alján az értelmes biológiai különprogramnak a rövidítése, amit mi a hétköznapokban egyszerűen csak betegségeknek nevezünk. Ne felejtjük, hogy a konfliktus pillanatában mindig kialakulnak a sínek, vagyis azok a körülmények, amelyek között megéltük a DHS-t, azok a körülmények rögzülnek. Minden érzékszervünk a rá tartozó információkat rögzíti, sőt még azt is rögzítjük, hogy éppen mit emésztettünk, és ha nem oldjuk fel érzelmileg a konfliktusokat, akkor a sínek gondoskodni fognak arról, hogy emlékeztessenek minket arra, hogy kedves gazdám, itt még valami nincs feloldva. A sínek a túlélést jelentik a biológiába. A síneknek köszönhetik az állatok, hogy még egyszer oda nem mennek, ahol életveszélybe kerültek. Széles hívben elkerülik azt a helyet, azt a helyzet, ami őket ebbe belesodorta. Tehát az állatok ösztönösen kerülik az ilyen történeteket, ők nem képesek a félelmeiket feloldani tudatosan. De az ember szerintem valamivel több, mint egy vadállat az erdőben. Az ember képes a félelmeit felülírni, képes a gondolatain és érzéseink keresztül egy teljesen másfajta életet élni, mint amit ezek a félelmek diktálnának számunkra. Itt ebben a nézőpontban nagyon érdekes, hogy az állatias viselkedést látjuk meg valakiben, és csak ehhez próbálunk megoldásokat igazítani, vagy pedig megpróbáljuk egy más tudati szintről, egy más gondolkodási mechanizmussal, egy más nézőpontban megoldani ezeket a szituációkat, hiszen valamiért ezek történnek, lehet, hogy egy picit fatalista vagyok, elnézést kérek mindenkitől, ez a csak a saját nézőpontom, és ezt képviselem ebben a webkonferenciában is. Az én nézőpontom az, hogy vannak helyzetek, amiket akkor, amikor kialakulnak, amikor kialakítunk tudattalanul, akkor nem értjük, de ezeknek a helyzeteknek, ezeknek akár egy betegségnek is a mögöttes tartalmát megértve felül tudunk emelkedni ezeken a helyzeteken, hogyha a megfelelő nézőpontból közelítünk. Ez pontosan így van, és erre az emberi lény teljesen képes, nem kell hozzá még érettségi vizsga sem, hogy valaki tudjon megbocsátani, vagy tudjon megérteni egy bizonyos helyzetet. Nagy örömmel tölt el engem az, hogy gyógyult betegeink vannak, akik csupán egy-egy webkonferencia megnézése után tisztázták a konfliktusaikat, azt megoldották érzelmileg, és meggyógyultak. Nem egy, hanem több betegségből is. Na de, mint mondtam, a sínek emlékeztetni fognak, ha nem oldjuk fel a konfliktust, viszont ha érzelmileg lezárunk valamit egyszer s mindenkorra, akkor bizony a sínek eltűnnek. És az, hogy meg se ismétlődjön még egyszer az a történet, ahhoz tanulnunk kellene abból, ami történt velünk, és akkor feleslegessé is tudjuk tenni ezeket az értelmes biológiai különprogramokat, amelyek különben nem indulnak el, csak ha mi elindítjuk, normálban senki sem betegszik meg. Ez így van, és bocsánat, hogy újra csak közbeszélök egy mondat erejéig. Nemrég olvastam a Facebookon, nem tudom, hogy ez milyen bölcsnek a mondása, tehát forrás nem tudok idézni. Nem a forrás számít, hanem a tartalom. De úgy érzem ideillő. Mielőtt meggyógyítasz valakit, kérdezd meg tőle, hogy hajlandó-e feladni azokat a dolgokat, amelyek beteggé tették. Ez nagyszerű. Pontosan itt van a kulcs, talán annyiban tudnék ezzel az idézettel kötekedni, hogy nem gyógyítunk meg senkit, hanem rávezetjük azt az embert arra, hogy mit kellene feladni, melyek azok a dolgok, amiket fel kellene adni, amelyek ők betegítették, és rábízni a döntést, hogy ezen változtat vagy sem. Nagyon-nagyon tetszik ez a megjegyzésed, Réka.
És eszembe juttatja azt, hogy amíg háziorvosként dolgoztam, a betegek úgy gondolták, hogy doki, beteg vagyok, gyógyíts meg. Aztán rá kellett jönnöm, hogy senkit se tudok meggyógyítani, és ezután se fogok, és csupán meg tudom mutatni azt az utat, ami a gyógyuláshoz vezet. És ha ezt az utat valaki végigjárja, akkor valóban, tényleg meg is gyógyul. Mert ne felejtjük el, hogy túlélésre vagyunk beprogramozva. Az értelmes biológiai különprogramok mindig a túlélésért indulnak el, és nem a mi szivatásunkért. És mint mondtad, ezek a történetek, ezek a konfliktusok, ezek nem véletlenszerűek. Ezek kellenek ahhoz, hogy felébredjünk a biológiai álomvilágból. Én úgy gondolom, hogy az életünkben semmi nem történik véletlenül. De ha mindent támadásként élünk meg, akkor mindig lesznek konfliktusaink. És itt jutunk el oda, hogy megértsük, hogy mindig az illetőnek a megélése az egyetlen valóság. Tehát nem az számít sose, hogy mi történt, hanem az, hogy én abban a helyzetben mit éltem meg, már pedig ezt nem tudja elmondani senki helyettem. Se az édesanyám, se a barátnőm, se a testvérem, se a házastársam. Ezt én érzem csak itt legbelül, és hogyha nem vagyok hajlandó megosztani, tehát magányosan élem meg, és benne ragadok ebben az érzésben, akkor garantáltam a biológiámhoz egy biológiai választ. És pontosan ebből adódik a következő mondat is, ami a weblapnak a fő üzenete, hogy a betegség a beteg nélkül nem gyógyítható. Ne gondoljuk azt, hogy majd valami külső csoda folytán, majd valaki helyettem elintézi, hogy én meggyógyuljak. Ez kérem szépen egy hibás hozzáállás a gyógyulásunkhoz. Rengetegen keresik a megfelelő szert, a megfelelő gyógymódot, a megfelelő diétát, gépekkel, energiákkal, nem tudom én milyen módszerekkel próbálnak ők, mondjam azt, hogy megnyugodni, de a megnyugvással még nem értünk el mindent. A meditáció nagyon jó, nagyon szép, kell az ember életébe. De ameddig nem tisztázom a konfliktust, és azt nem teszem rendbe érzelmileg, addig, amíg meditálok, addig köszöni szépen a biológiám, jól van, amikor vége a meditációnak, visszapottyanok oda, ahonnan elindultam. Tehát ezért lényeges tisztázni mindig a DHS-t, a kiváltó okot, és ezzel kell a kezelést idézőjelbe kezdeni, ezzel kell rendet tenni, és felfedni, hogy ezeket a helyzeteket hogyan vonzottam be az életembe, vagy éppenséggel mi a tanulnivalom belőle. A második biológiai természettörvényben Hammer doktor feltárja, hogy minden ilyen értelmes biológiai különprogram két szakaszban zajlik, ha eljut a végére. Itt a Hammeri iránytűt látjuk, vagyis azt a grafikus ábrázolást, amit Hammer doktor készített. A vízszintes tengely az időtengely, amelyen látjuk az első függőleges vonalon a DHS becsapódását. Ugye ez lélek, agyszerv szinten elindít egy biológiai választ. A konfliktus aktív válasz a kék színnel besatírozott szakaszt ábrázolja, és ez olyan hosszú, amilyen hosszú ideig bent ültem a konfliktusba, és olyan erős, vagyis olyan magasok ezek a hullámok, amennyire az érzelmek bennem tomboltak. Ne feledjük el, hogy már ebben a szakaszban, amikor még semmilyen betegségtudatunk nincs, mert általában tünetek nem jelennek meg, néhány kivételt tekintve, tehát ebben a szakaszban már kapok egy biológiai segítséget arra, amit én érzelmileg nem tudtam feloldani. És ez az a szakasz, amit mindenki megélt már az életébe, mert ugye stresszes az életünk, ezt így el szoktuk intézni, de nem foglalkozunk azzal, hogy mi is a stressznek a lényege. Miért élünk meg stresszeket egyáltalán? Én azt hiszem, hogy a stressz témakörében ezért egy picit helyesbíteni, pontosítani kellene. Pont ezt láttam.
Vannak olyan helyzetek, amelyek feszültséget keltenek bennünk, ez most nagyon sarkítva és nagyon sablonosan elmondva, van egy jó stressz és van egy rossz stressz. Most tudom, hogy az elválasztottság és a dualitás elméletben ez nagyon-nagyon alapvető különbözőséget mutat, hogy jó és rossz. Valójában csak feszültség van. Az, hogy ezzel a feszültséggel mi milyen szinten birkózunk meg, vagy ennek a feszültségnek, kényelmetlenségnek, kellemetlenségnek mekkora teret engedünk az életünkbe, na itt lehetnek egyéni szubjektív változások. Teljesen természetes az, ha egy bizonyos időpontban, egy helyzetben egy picit izgulunk, lámpalázasak vagyunk. Ez saját tapasztalatom is. Minden webkonferencia előtt van egy ilyen drug, de szerintem ez egy egészséges stressz, nem? Lehet annak is venni, de hogyha ez csak az előadás megkezdéséig tart, az mondjuk az első mondatig, vagy az első 3 percig, akkor ez egy egészséges történet. Abban az esetben, ha mondjuk egy emberek előtti megszólalás, félelme, akkor a bennünk, hogy hetekkel azelőtt nem bírunk enni, inni, aludni, nem megyünk a társaságba, nem járunk emberek közé, nem merünk meg sem nyitni egy-egy szituációban, az már azt hiszem, hogy egy kóros szintet mutat. De hogy mi van a feszültség mögött? Mit nevezünk mi stressznek? Hát itt ilyenkor erre a kérdésre zömében más emberek nevét szoktuk megjegyezni, hogy a főnököm, a csapatvezetőm, a szervező, a lebonyolító, a portás, bárki, aki bennem kellemetlen helyzetet okoz, az a mi stresszorunk, vagyis a stressz kiváltó személyünk. Valójában, ha nagyon mélyen megnézzük ezt a problémát, nem a másik stresszel, hanem a helyzetre adott saját válaszom kelti bennem a feszültséget. És itt nagyon érdekes, hogy mi az, ami bennem feszültséget kelt. Zömében attól félünk, ami ismeretlen számunkra, amire nincs konkrét válaszunk, ugye ez a DHS is kinevezhető stresszként is, egy feszültséggel telt helyzet, amire nincs válasz. Nem tudom, hogy hogyan kell erre a helyzetre reagálni. Mit tegyek akkor, ha például nem tudom elmondani, amit szeretnék, mert leüvöltik a fejemet. Ha ahányszor bemegyek az irodába, a felettesemhez, ez történik. Viszont abban a pillanatban, amikor ezt nagyon súlyosan érzelmileg megrázkódtatásként élem meg, amit magányosan élek meg, mert nem dicsekszem azzal, hogy milyen fűnek fának elhorsak az irodába, és mennyire inkompetensnek éreztem ott magam, és otthon sem mertem elmondani, mert akkor jön a fejmosás, hogy én mondtam, hogy ez nem neked való munka, ezt mi is tudtuk, hogy bele fogsz zúgni, neked semmi nem sikerül. Tehát azok a helyzetek, amelyek feszültséggel telítettek, de van egy érzelmi megrázkódtatás is benne, ami súlyos, drámaian hat rám, váratlanul ér, és itt ezt szeretném kihangsúlyozni, ha megengedett Karesz, persze, hogy a DHS és a stressz között tegyünk különbséget. Mert az, hogy stresszes az életem, az azt jelenti, hogy feszültséggel teli szituációkat élek meg. Nem minden feszültséggel telt szituáció okoz nekem DHS-t. Csak az, ami súlyos, drámaian hat, egyedül élem meg, nem tudok rá megoldást, és benne maradok ebben a pillanatban. Tehát akkor sem szűnik meg, ha éppen kijövök az irodából, és a főnököm másnap elmegy szabadságra, és nem jön 2 hétig. Tegyünk különbséget a stressz, úgy általában, ahogy mi laikusok ezt értjük, és a DHS között. Alapvető különbségek vannak. Mit jelent az, hogy benne maradok a konfliktusban, Karesz? Hát azt jelenti pontosan, amit mondtál, hogy kijövök az irodából, és még mindig benne vagyok abban az érzelmi állapotban, és még otthon se tudok ebből kilépni, még mindig zaklatottnak érzem a lelki állapotomat, nem tudok elaludni, vagy ha elalszok, felébredek, nincs étvágyam enni,
és ha nem táplálkozok rendesen, természetesen lefogyok. Ebben a feszült idegállapotban emelkedik a vérnyomásom, emelkedik a légzés számom, a pulzus számom, és ha sokáig benne maradok, akkor a stressz hormonok szintje is emelkedett lesz, és ez jellemző ránk, de ezt még nem szoktuk betegségnek nevezni. Igen, és ilyenkor nincs is erőnk, energiánk másra figyelni, akkor próbáljuk minél gyorsabban megoldani a szituációt. Valójában akkor kezdődik a program megoldása, amikor egy kicsit meg tudunk nyugodni. Akkor megjön az étvágyunk, akkor igaz, fáradtabbak vagyunk, sajnos mi ezt értjük félre, ezt az állapotot, és ezt gondoljuk a betegségnek, pedig hát ugye itt is érdemes a 180 fokos fordulatot alkalmazni, aki már hallgatott járványgyógytudományi webkonferenciát, az tudja, hogy teljesen más értelmezést és más értéket kap a tünetünk akkor, ha az öt természettörvényt ismerjük. És ezen vagyunk, hogy akkor ezt végig vigyük, hogy most már a többit egy kicsit röviden, de nagyon lényeges dolgokra mutattál rá, Réka, mert a stressz és a DHS közti különbség tétel az egy nagyon fontos kérdés. Mert szerintem azért nem emlékszik sok ember a DHS-re, mert összekeveri a stresszel. Elképzelhető, hogy erről is lesz majd egy webkonferencia, hogy értelmet adjunk ezeknek a fogalmaknak, talán sok embernek segítségére lenne, ha pontos képet látna arról, hogy mi az, ami DHS és mi nem. Lényeges tudni, hogy mit kellene keresni, ezt hogyan lehet értelmezni, és így tovább. Mi a harmadik természettörvény? Még végigmondanám itt a megoldás után, jön a megoldási szakasz, amikor szenvedünk, pedig éppen gyógyulunk, látjuk a piros szín a gyulladásos tünetekre utal, és az exudatív fázis csak annyit jelent, hogy duzzanat lép föl, fájdalom lép föl a gyógyuló szöveti szinten, de ez a vízgyűlem ez nem csak szöveti szinten, hanem agyi szinten is megjelenik, és ez fog fejfájást okozni. Mégsem fogunk mindig ebben a helyzetben maradni, ha megengedjük, hogy a program magától tovább menjen, hisz jön az epileptoid krízis, ami az agyi központ rendbetételét célozza meg, kipréseljük a vizet ugye az agyi központból, megszűnik a fejfájás, kipréselődik a folyadék szöveti szinten, tehát több vizeletet ürítünk, mint amennyi folyadékot megittunk, és ugyanakkor az epileptoid krízisben jönnek a legdurvább tünetek, nem részletezném őket, azért epileptoid krízis, mert az epilepsziás gőzroham is itt zajlik le. Nos, a második meleg fázis az megint csak arról szól, hogy szintén melegek lesznek a végtagjaink, most már van étvágyunk, a kedélyünk is elég jó, de hát extrém fáradtság ül rajtunk, és ez az extrém fáradtság érzése újabb konfliktusok forrása, hisz kiszolgáltatottnak érzem magam, képtelen vagyok a WC-ig elmenni segítség nélkül, képtelen vagyok egyedül megpörödni, és az az ember, aki egész életében maga irányította az életét, és tőle függtek a dolgok, ezt a helyzetet nagyon nehezen éli meg. Most nem térnék ki megoldásokra, de erre is van természetesen megoldás. A lényeg az lenne, hogy tudjuk, hogy hol tartunk a Hammeri iránytű alapján, a tüneteink alapján. Tudjuk azt, hogy mi volt az a valós konfliktus, amit akkor megéltem, tudjam azt, hogy tényleg lezártam-e érzelmileg az egészet, és ha ezt a két pontot tudom, akkor azt is fogom tudni, hogy mikor fog befejeződni a program. Persze ehhez az kell, hogy ne akadjon el a folyamat. A harmadik természettörvényben még újra itt látjuk Hammeri iránytűt, és fölötte ezek a színek azt jelzik, hogy mi is történik a két folyamat alatt. Ugye sejtekből vagyunk felépítve, amelyek működnek, tehát a biológiánk csak hozott anyagból fog dolgozni a túlélésünk érdekében. Konfliktus aktív szakaszban a sárga szín itt azt jelzi, hogy sejtet szaporítok a cél elérése érdekében, a túlélés érdekében,
De természetesen ezt a felesleges sejtállományt le fogjuk bontani a megoldási szakaszban, mert nem tartunk el egyetlen sejtet se feleslegesen, persze gyulladásos folyamatok közepette, és eztől szenvedünk. Ha viszont a sejtek sorvasztásával kezdtük a biológiai programot, akkor ez azt fogja jelenteni, hogy a megoldásban a sejtek visszaépítése történik meg, szintén fájdalmak közepette, és ez se a bosszantásunkért van kitalálva, hanem itt is a fájdalom azért van, hogy maradjunk pihenő helyzetben, hagyjuk meg a testünknek, hogy rendbeszedje önmagát. És van még egy harmadik módja a túlélésnek, amikor átmenetileg egy működést blokkolunk, gátolunk, fékezünk, és ezt pedig megoldjuk a megoldási szakaszban, vagyis a működés helyre áll, így fog mondjuk a valakinek a vércukorszintje rendbe jönni, vagy más értelmes biológiai különprogramja rendeződni. Részletekbe most nem tudok belemenni. No, de nem véletlenszerű, hogy mikor kezdek sejtépítéssel, és mikor kezdek sejtek lebontásával, mert Hammer doktor a harmadik természettörvény kijelentése előtt, hát kérem szépen, leásott, visszalapozott egészen az embriológiáig, vagyis az egyetfejlődésig, és ebből fogjuk megérteni azt, hogy mikor, mi történik a testünkben, és az miért történik. Itt látjuk keresztmetszeti képen a három csiralemezt, sárga, narancs és piros színekkel ábrázolva, és látjuk a megfelelő nyilak mutatják, hogy nagyjából milyen szervek fognak ebből kialakulni, természetesen csak vázlatosan, de azt is látjuk, hogy melyik idegi központ az, ami ezeket a sejteket irányítja. Itt jobb alsó sarokban látjuk az agytörzset, amelynek feladata az alapvető életfeltételek biztosítása. És akkor mi az, ami a túléléshez, az alapvető feltételek biztosításához szükséges? Amikor kiküldik az űrhajóst az űrbe, mi az, amit magával kell vigyen, hogy életben maradjon? A természetes táplálékot, itt látjuk a tápcsatornának az ábrázolását, de kell még víz, meg levegő is a túléléshez, és természetesen fény és hang. Ezek olyan falatok, idézőjelben, amelyeket meg kell kapnunk ahhoz, hogy a túlélésünk biztosítva legyen, tehát az ide tartozó konfliktusokat falat konfliktusoknak nevezzük. Mindig először építünk, megoldásban bontunk, és akit érdekel, hogy mi tartozik ide, az megnézi a falat konfliktusokról szóló összefoglaló webkonferenciát. A narancssárga színnel jelzett középső csiralemezből, mezodermából kialakult sejtek két idegi központ irányítása alá tartoznak, látjuk narancssárgával a kisagyat és fölötte a nagyagy fehér állományát. Most kérem szépen, a kisagy az ugyanúgy fog működni, mint az agytörzs, látjuk itt van a helye az alsó rajzon. A kisagy és az agytörzs az ősagyi részünk, tehát itt is először építjük a sejteket, megoldásban bontjuk. Valahányszor vélt vagy valós támadást érünk meg, vagy túlzásba visszük az aggódást, a megfelelő szerveken ezeket a programokat fogjuk a megfelelő szerveken ezeknek a programoknak megfelelően vélt vagy valós támadást, sejtszaporulat indul be, ez az írha és járulékai, a burkok, hasáltya, mellhártya, szívburok, illetve a túlzásba vitt aggódás, vagyis gondozási konfliktus a mell tejtermelő részét mirigyhárnyában fogja elindítani a sejtek szaporulatát. A fehér állomány, amit itt látjuk, ezt a narancssárga képviselő képletet, innen a pirosból hiányzik, vagyis ide tartozik, ez már a nagyagynak a része, és mint ilyen itt fordítottan történnek a dolgok, vagyis először sejtet bontunk, és aztán építjük vissza. A nagyagy fehér állománya az önleértékeléssel kapcsolatos
konfliktusainkat fogja venni ezeket az érzéseket, és ezekre az érzésekre a hozzátartozó szövetekben sejt sorvadást indít el konfliktusaktív szakaszban. A hozzátartozó szövetek mozgással kapcsolatos szövetek, csont, ízületinak, izmok, izmokat ellátó erek, és a kötőszövet és zsírszövet, ami ide tartozik. Természetesen az önleértékelésről is, a vélt vagy valós támadásról, vagy a mellettérintő biológiai programokról is külön webkonferenciában lehet tovább tájékozódni. A piros színnel jelzett baba az elválasztási konfliktusainkat ábrázolja, hiszen ez mindig a külső bőrön, a mindenki számára látható bőrfelszínen fog lezajlani, szintén kezdeti sejtsorvadással, majd megoldásban visszaépítéssel. Az elválasztási konfliktust az agykéreg irányítja, ugyanakkor az agykéreg a birtok konfliktusokban is ugyanezt teszi a hozzátartozó szervekben. Erről majd jövő héten lesz szó. Az agykéreg az akaratlagos mozgásokat is irányítja, az érzékszervek információi is ide érkeznek. Ennek a képnek ennél sokkal több és több üzenete is van, mint amit elmondtam, mert hogyha látjuk, hogy a csiralemezekből egyszer és mindörökre véglegesen kialakult egy bizonyos sejtünk, akkor az is érthető, hogy a csiralemez már nem létezik senkiben, csak a belőle kialakult sejtek. Márpedig ezek a sejtek egy életen keresztül a bizonyos központ irányítása alatt mindig ugyanazt a programot fogják végrehajtani, ha mi a külön programot elindítjuk, és ezek a sejtek nem fognak maguktól csak úgy elvándorolni, és úgynevezett áttéteket, metasztázisokat képezni, akár a csontokban, akár agyi áttétet, vagy bármi. Tehát elképesztő az a gondolkodás, ami jelenleg még a medicinában fellelhető. A webkonferenciáknak és a germán gyógytudomány népszerűsítésének pontosan az a lényege, hogy ez minél több emberhez eljusson, minél több ember megnyugodjon, hogy úgy van a testünk kitalálva, hogy magától rendbe jön, ha idejében leállítjuk ezeket a programokat, nincsenek áttétek, csak újabb és újabb félelmekre elindított újabb és újabb biológiai programok. Márpedig, ha túl sok biológiai programot indítunk, akkor hát a rendszer leáll. Leáll, mint az a számítógép, amin esetleg 10 filmet elindítok egyszerre, és lefagy a rendszer. Tehát értsük meg, hogy nem a daganatba halnak bele a daganathoz betegek, hanem a rengeteg félelmükbe és a biológiájuk teljes kimerítésébe. Nem mindegy tehát, hogy mikor fedezzük fel a germán gyógytudomány törvényeit, és mikor kezdünk ezek szerint gondolkodni és élni. És akkor biztosítva lesz, hogy az életünket egészségesen és örömtelien élhetnénk le. A negyedik természettörvényben Hammer doktor megmutatta azt az összefüggést, ami a bennünk élő mikroorganizmusok és a szervek között van. A belső csiralemezből származó szerveink plusz sejtjeinek a lebontását a gombák végzik, a gombabaktériumok a régi mezodermos sejtjeiben. A baktériumok az új mezodermos sejtjeiben fognak visszaépíteni, ugyanígy a vírusok az ektoderma külső csiralemezből származó sejtek visszaépítésénél segítkeznek, vagyis nem a HPV vírus okozza a méhnyakrákot, hanem a féltékenység, és hogyha ezt feloldjuk, akkor a HPV vírus eltűnik. Nem a hepatitis vírus okozza a hepatitiszt, hanem a fel nem oldott bosszankodás, ami mint hát életstílus, mint szokás, ott van valakinek az életében, és folyamatosan ezt az egészet fenntartja, vagy más módon akasztja el a teljes gyógyulását. Nem a valakinek a fertőzése okozza a hölgyeknél a fehér folyást, hogy a gombákról is szólja, hanem pontosan az a feloldatlan érzés,
amit úgy élt meg valaki, hogy prostituálta a lelkét. Ezekről a női biológiai programokról szóló webkonferencia anyagokban részletesen lehet hallani, és megkapjuk rá a magyarázatot. Tehát a bennünk élő, a mi segítőinkről szóltam, vannak külső mikroorganizmusok természetesen, akiknek semmi keresnivalójuk nincs a mi szervezetünkben. A tetánusznak semmi keresnivalója nincs a szervezetünkben, tehát ha tetánusszal fertőződik valaki, akkor azt illik mielőbb megoldani, a szennyezett sebet illik mielőbb rendezni. A Napóleon idejében a sérültek a sebfertőzésekbe haltak bele, és fantasztikus dolgokat fedezett fel a medicina annak érdekében, hogy ezek a helyzetek megoldhatóak legyenek. Csak hogy most már átestünk a ló másik oldalára, és mindent oltásokkal szeretnénk megoldani. De kérdezem én, féltékenységre van oltás? Szóval a kívülről érkező mikroorganizmusok, amelyek lehetnek biológiai fegyverek is, azok nem a mi barátaink. És ha a mi barátaink túlszaporodnak, és fehérfolyása lesz valakinek, annak csupán egyetlen oka van, kérem szépen, nem oldotta fel a konfliktusát. Még mindig benne ül. A megoldási fázist elakasztotta. Ez a függő gyógyulás, amit itt alul látunk. Ez azt jelenti, hogy a megoldási szakaszban a gombák száma nem, hogy elfogyna a program végére, hanem egyre több lesz, és folyamatosan fennmarad, mert pontosan az a lényeg, hogy nem értjük meg, hogy hogyan működik a biológiánk. Ugye senkinek sem lógott a Köldökzsinórján Hammer doktor tudományos táblázata, és a szüleink nem ezek szerint neveltek minket, de talán már mi, ha ezt megismerjük, akkor a gyermekeinket másképpen fogjuk nevelni, mint ahogy azt velünk tették. Felette látjuk a policiklikus lefolyást, vagyis ezek a visszatérő betegségek, amik ősszel és tavasszal jelentkeznek, vagy valahányszor elmegyünk valahova, ott újra meg újra rosszul leszünk. Ide tartoznak az allergiák is, mert miért? Nincs feloldva érzelmileg a konfliktus. Kifut a program mindig a végéig, de kérem szépen, valahogy mindig újra elindul, pedig már teljesen nyugodtak vagyunk. Nem újabb konfliktus indítja el, hanem a fel nem oldott konfliktusban rögzített sinek. Ezért kell érzelmileg lezárni a programot. És itt van legfelül a meg nem oldott konfliktus, nevezhetjük függő konfliktus aktivitásnak, amikor is életveszélyes helyzetbe kerülünk. Mert vagy túlzásba visszük a szövetszaporulatot, vagy túlzásba visszük a szövetsorvadást. Például egy nagyon súlyos önleértékeléssel, egy folyamatos önleértékeléssel, olyan súlyos csontritkulást tudunk elindítani, hogy a csikolyák összeroppannak. Vagy éppen cukorbetegséget tudunk fenntartani azzal a viselkedéssel, hogy mindennek ellenszegülünk. Tehát jó lenne tudni, hogy mi gyógyulásra vagyunk beprogramozva, túlélésre, csak meg kéne engednünk a szervezetünknek, hogy le is zárjuk ezeket a programokat. Az ötödik természettörvényben Hammer doktor feltette a koronát mindarra, amit eddig elmondtam, hisz rámutatta az arra, hogy értelmes biológiai különprogramok vannak bennünk. Nem megfejthetetlen a biológia működése, nem üzemzavarról van szó, nem kell félelemben élni és elmenni mindenféle szűrővizsgálatra, mondjuk vastagbél szűrővizsgálatra, hanem csupán rá kéne jönnünk arra, hogy a vastagbélben egyetlen dolog indít el valamit, ha én szarul érzem magam, és ezt nem oldottam fel, még aznap vagy következő nap. Akkor igenis lesznek bennünk szövetszaporulatok a vastagbél nyálkahártyáján. És ez csak arra akar minket inteni, hogy változtassunk a megszokott stíluson, a megszokott szemléleten, azon, amit esetleg otthon láttunk, mert nagyon nem a betegségeket örököljük, mindig elmondom, csak a szakácskönyvet és a szegénységet, viszont másoljuk a viselkedési mintákat, és ezért van az, hogy egy-egy betegség oly sokszor előfordul generációkon keresztül egy családban.
Nos, a germán gyógytudomány óta megnyugodható, nem kéne pánikba esni, nem kéne stresszben éljünk, hiszen mindent helyre tesz az anyatermészet, ha mi ezt megengedjük. Igen, csak tudnunk kell, hogy hogyan történik, tudnunk kell kiértékelni a helyzetünket, és be kéne tudnunk nyugodni. Meg kéne előlegezni a bizalmat a testünknek, hogy jobban tudja, hogy hogyan kell önmagát meggyógyítania, mint bármely professzor. Nos, a Hammer doktor tudományos táblázatán ugyanazt a három szint látjuk, mint a csiralemezeken, mert itt kifejti távirati stílusban Hammer doktor, hogy melyek azok a konfliktusok, amelyek falat konfliktusok, itt látjuk sárga mezővel. Ezekről nem lesz szó a mai este, mert a falat konfliktusoknál nincsen szó kezűségről. Itt a jobb oldali tüneteket okozzák azok a konfliktusok, amikor meg szeretném kapni azt a bizonyos falatot, a bal oldalon jelentkező tüneteket pedig azok, amelyek arról szólnak, hogy meg szeretnék szabadulni bizonyos dolgoktól, hangtól, fénytől, vagy éppenséggel széklettől. A narancssárga mezőben felüllátjuk a kisagyi programokat, itt jelentkezik aztán a kezűség kérdése, és innentől ez végig tart, itt a fehér állomány, és az ektodermális külső csiralemez programjaiban is, ami ugye az elválasztási konfliktusok, birtok konfliktusok, és itt alul látjuk a működés változásról szóló kicsi részt, ahol ugye nem építünk, nem bontunk sejteket, hanem működést változtatunk. De, mint mondtam, a kezűség kérdése az a kisagynál kezdődik, és a kérdés az, hogy miért van ennek akkora jelentősége. A szkeptikusok ezt elbagatelizálják, a kezűség kérdését. Tudnunk kell azt, hogy a kezűség az egy életen át nem változik. Valaki jobb kezesnek, valaki balkezesnek születik, és ez egy életen át nem változik, de ez már meg fogja határozni a konfliktusok becsapódási sorrendjét a jövő heti webkonferencián tisztázott az ektodermális programoknál, illetve a kezűség meghatározza azt, hogy én, mint biológiai lény, a világot hogyan osztom föl. Mert ugye a világ számomra jelenti a saját genetikai vonalamat, anyámat, engem és a gyermekemet. Ez az anya-gyerek oldal az ellenkező oldalon van, mint a kezűség. Tehát jobbkezesnek a bal oldalán fognak megjelenni azok a tünetei, amelyek anyjával, gyerekével vagy önmagával kapcsolatosak, és mindenki más, aki nem az anyám, nem a gyermekem, az partner. Az jobbkezesnek a jobb oldalán jeleníti meg a tüneteket. És természetesen a balkezesnél is így van, vagyis a balkezesnek is a bal oldalán fognak megjelenni a partnerrel kapcsolatos tünetei, tehát a kezűség oldalán, és az ellenkező oldalon, vagyis a jobb oldalán fognak megjelenni az anyával, gyermekével vagy önmagával kapcsolatos tünetek. Ez nagyon érdekes, amit mondasz, mert ezek szerint a kezesség vagy a kezűség azt az oldalt mutatja, ahol a partnereink vannak. De nagyon sokszor nem tudjuk tisztázni a kapcsolati viszonyaink mélységét és annak az intenzitását. Nagyon sok olyan emberről tudok, aki ugyan vér szerinti kapcsolatban nincs valakivel, de úgy szereti, mintha gyereke lenne. Azokkal mi az eset? Mi ez, történik? Hát ez mutat rá megint arra, hogy kérem szépen az érzések felülírják még a biológiát is. Mert nem az számít, hogy ki az anyám és ki a gyermekem, hanem az számít, hogy kit szeretek én úgy, mintha az anyám vagy a gyermekem lenne. És ez egy nagyon lényeges kérdés, tisztázandó kérdés egy konzultáción, mert nem egyszer találkoztunk ilyen történettel, hogy balkezesnek az anyával kapcsolatos konfliktusai a bal oldalon jelentkeztek. Márpedig a tagstesz szerint ő tényleg balkezes volt, és balkézzel csinált mindent. Tehát kétség nem merült fel ahhoz, hogy ő tényleg balkezes. Miért jelentkeztek mégis nála bal oldalon az anyához kötődő konfliktusai? Azért,
mert az anyához kötődő viszony a partneri viszony volt. Ő a keresztanyját szerette úgy, mintha az anya vagy a gyermeke lenne. Volt olyan hölgy, aki egy örökbefogadott gyereket szeretett úgy, mint a saját gyermekét, volt saját gyermeke is, és az ezzel a gyerekkel kapcsolatos konfliktusa a gyerek oldalon okozott neki tüneteket. Tehát mi számít? A szeretet. A TAPS-teszt elvégzése az egy nagyon lényeges dolog, de vannak helyzetek, amikor bizonytalanok vagyunk benne, hogy most akkor valaki jobbkezes vagy balkezes. Ilyenkor mindig azt mondom, hogy most ezt tegyük félre, ezt a kérdést, és nézzük meg, hogy milyen programjaid vannak. Mert a biológia soha nem hazudik. A biológia mindig hajszálpontos választ ad arra, hogy milyen kapcsolatban vagyok az illető személlyel, és ebből kiderül, hogy jobbkezes vagy balkezes vagyok. Tehát ha van egy anyuka, egy jobboldali melldaganatta, és neki jobbkezesként a partnerével van állandó konfliktusa, veszekedés, aggódás, elválasztás konfliktus, de ez partnerre vonatkozik, nem az anyjával, nem a gyerekével van a gond, akkor ez természetes, hogy jobb oldalt, partner, egyenlő jobbkezes. Ugyanígy a balkezesnél is, ha ugyanez a történet, bal oldalt jelenik meg egy daganat, és ez partnerrel kapcsolatos konfliktus következménye, akkor kétséget kizáróan tudjuk, hogy ez az illető, ez balkezes. A kezesség kérdése az egy életen át megmarad, és meghatározza, hogy melyik oldalon fognak megjelenni a tüneteim. Ez egy nagyon fontos kérdés a germán gyógytudományban. Mint mondtam, a narancssárga, vagyis a mezoderma programjait fogjuk a mai napon végigvinni. Természetesen nem teljes részletességgel, utalni fogok arra, hogy mit, hol lehet részletesen megtalálni, mert ezt az egész csíralemezt egy egész napon át kéne kifejteni, hogy minden programba részletesen belemenjünk, de itt most csak azokra a dolgokra fogunk kitérni lényegesen, ami a balkezesekre vonatkozik, illetve ami nagyon gyakori, mint program. Láthatjuk a felső mezőben tehát, hogy itt a kisagyi programokról van szó, a támadási konfliktus és a gondozási konfliktus, amikor mindig először építünk sejteket, majd TBC baktériumok, ezek a gombabaktériumok segítségével lebontjuk a feleslegessé vált sejteket, és mindig a konfliktus aktív szakaszban valósul meg a biológiai értelem, hiszen arról van szó, hogy például táplálni szeretném azt, akiért aggódok, hogy életben maradjon. A biológiám így fordítja le az aggódást. A nagyagy fehér állományában viszont először bontani fogjuk a sejteket, és aztán fogjuk visszaépíteni, és itt a biológiai értelem mindig a program végén valósul meg. Amikor elértünk a program végére, akkor megszűnik a fájdalom. A kisagy hámeri ábrázolását látjuk itten. Ez a kifliszerűen elterülő, hosszú idegi központ az irhának az idegi központja. Ide csapódnak be a támadással kapcsolatos érzéseink, amelyeket, mint támadást, a felszínen vélünk megélni, mert ugye vélt vagy valós támadásokról beszélünk. Mögötte, illetve fölötte láthatjuk a mellhártya és hashártya, valamint a szívburoknak a jobb és baloldali reléjét, és itt a két végén az irhának látjuk a jobb és a bal emlőnek a reléjét, hiszen az emlőmirigy az egy módosult verejtékmirigy, csak hát ugye anyatejet termel és nem verejtéket, és mint ilyen származása az teljesen az írhához kötődik.
Látjuk, hogy ezért ezek a relék teljesen össze vannak kötve. Nos, a kérdés csak az a kisagyi szervek között, hogy mi az, hogy támadási konfliktus. Hát itt láttunk egy fényképen egy vélt támadásnak a következményét, ami nagyon hosszú ideig tartott. Láthatjuk, hogy ennek a férfinak a jobboldali mellkasán, mint egy védőpajzs emelkedik ki a felszaporított írhaszövet mennyisége. Ez nem emlődaganat, kérem szépen, ez saját fénykép, és maga a szövet tapintatra kemény volt, mint a porc, vagy mint az asztal. Látjuk ugyanakkor itt a melanómát is, ami viszont a bemocskoltságnak a következménye, és ezek szerint ugyanarra a félelemre ez az ember két írha programot is elindított, az egyik a támadás, erre felszaporította a sejtjét, hogy védekezzen, a másik a bemocskoltság, erre is felszaporított sejtet, de ezt már melanómának nevezzük. A kérdés az, hogy egy konfliktus kapcsán hány megélésünk van. És ahogy azt már sokszor említettem, minél intelligensebbek vagyunk, annál több megélésünk van egy adott helyzetre, és annál több biológiai programot is fogunk elindítani. Itt látjuk külön a melanómát, ami ha pigmentsejteket tartalmaz, akkor nagyon-nagyon rossz indulatúnak tekintik, úgyhogy ne tessenek megijedni ettől a képlettől, ilyen nekem is volt, magától leszáradt, elmúlt, nyoma sincsen, és itt, amikor nincsenek benne pigment sejtek, akkor hát amelanotikus melanómának, lefordítom, melanóma nélküli melanómának nevezik, aminek azért nem sok értelme van. De a lényeg az, hogy a betegre rá tudják hozni a frászt, a halálfélelmet, mélyen körbe kimetszik, keresik az áttéteket a nyirokcsomóba, ami természetesen ott lesz, hiszen a felesleges sejtek lebontása a nyirokrendszerben történik, ami nem áttét, ami egy értelmes biológiai folyamat. És ha megengednénk, hogy a biológiánk befejezze ezt a történetet, akkor minden rendeződne. De minden olyan esetben, amikor bemocskoltság érzését éljük meg, akkor egy ilyen szövetszaporulat fog elindulni. Miért lesz ez pigmenttel teli? Azért, mert éppen egy pigmentben gazdag anyajegy alatt alakult ki. És már maga az anyajegynek a jelenléte is, ha számomra egy támadást jelent, egy veszélyforrás, mert azt mondta a bőrgyógyász, hogy ez bármikor elrákosodhat, ez már elég ahhoz, hogy elindítsam benne a programot. Tehát nagyon szépen kérem, ha megismerjük, hogy hogyan működünk, akkor ezek a történetek megoldódnak. De a félelemkeltés, a tudatlanság az, ami miatt mi benne ragadunk egy félelemben, és akkor ilyen történetek indulnak. De vannak enyhébb helyzetek is, amikor a bemocskoltság érzését átvitt értelemben egy más helyzetben tapasztaljuk meg. Ilyen például, ha pletykálnak rólunk. Ilyen például, ha a hátunk mögött valami csúnyát beszélnek. Ilyen az, ha van egy nagy titkom, és azt élem meg, hogy a hátam közepére sem hiányzik, hogy én ezt megéljem, hogy ez kiderüljön rólam. Ilyenkor a hátam közepére fogunk pontosan csinálni egy melanómás csomót. Az elhangzottak után újra csak megerősödik bennem az a gondolat, hogy valóban kellene egy estét a DHS-ekre rászállni, hiszen az elmondott szavaiból is szépen tükröződik az, hogy az érzelmi megrázkódtatás lehet egy valódi eseménynek a következménye, mondjuk elgázoltak a zebrán. Igen. Egy látszólagos történet, ugyanis hát ugye jelen esetben senki nem kell semmit az arcunkra, igen, hogy bemocskoljon vele, hanem csak a mondatai azok, amelyek gyakorlatilag így hatnak, így képződnek bennünk. Lehet egy képzelt esemény, ami valakinek a betegsége során, például most banálisan a tüdőjutott eszembe, hogy
valakinek a haláláért aggódom, az ember Igen. még él, de Igen. amikor megtudom, hogy beteg és nincs ok hátra, már ez bennem egy értelmes biológiai különprogramot vált ki, még akkor is, hogyha az az esemény még nem következett be. Igen. Tehát itt a képzelt, és egy jelképes, mert ugye az övön aluli támadás sem egy konkrétan nadrágszi alá célzott rugás, hanem egy beszólás, egy mondat, néha egy mimika, vagy akár az illető személy távolléte is jelenthet ilyen élményt. Igen, és egy ilyen beszólás hathat már olyan mélyen, hogy nem az írhám, hanem a burkon, a hashártyán foghatni. Ilyen történettel is találkoztunk, vagy egy hátulról jövő támadásként megélt súlyos történet retroperitoneális tumort tud elindítani ugye a hashártya hátsó részén. Ámer doktor nagyon egyszerűen és nagyszerűen írja le ezt az egész történetet, mert például itt leírja, hogy ha azt vágják valakinek a képéhez, hogy te mocskos disznó, azért ezt mégsem tetszik bárkinek, hogy ilyen megjegyzést mondanak, és elindítja a sejtszaporulatot ott, ahova ő ezt a mocskot asszociálta. Itt jön be az asszociatív gondolkodásnak is a lényege. Megoldásban pedig ugye, ha vannak bennünk mikroorganizmusok, akkor segítik ezt lebontani, de ugyanolyan folyamat zajlik le, mint a lepra folyamán, vagy éppen egy pattanás folyamán. Tehát a kérdés csak az, hogy milyen súlyosan éltem én ezt meg, és meddig ültem bent a konfliktusba. Mert ne felejtjük el, hogy a lepra az már egy elakadt gyógyulás, hiszen a gyógyulási tünetek kapcsán fellépő genyesedéstől fogom magamat megint bemocskolva érezni, és ezért miről beszélünk itt? Függő gyógyulásról. A leprás ember tudná, hogy ez az egész, ahogy kinéz, ez a gyógyulásnak a tünete. Nyugodj meg, ez el fog múlni, és teljesen rendbe fog jönni a, mit tudom én, mondjam úgy, hogy ragyás végtagod, akkor ez az ember magától meg is gyógyulhatna. Tehát ezeket a szerencsétleneket összeszedik, elkülönítik a társadalomtól, épp úgy, mint a középkorban, és nagyon jó alanyok lesznek gyógyszereket tesztelni. A herpes, az övsömör is egy gyakori kérdés az életünkben. Ez is bemocskoltságról szól, de annak a megélése, hogy engem övszerűen mocskoltak be. Tehát átölel engem valaki, akitől kiráz a hideg. Vagy csak elképzelem, hogy ide jön és mindjárt átölel, és ahogy mondtad, a képzelet elég ahhoz, hogy ez az egész elinduljon. Ez egy rövidebb folyamatnak a következménye, mert miután elmúlt a veszély, a felszaporított írhát azon a felületen elkezdem lebontani, és a megoldásban jönnek azok a tünetek, amit már herpes zosternek fognak nevezni, kinevezve a herpes vírusát bűnbaknak. A herpes vírusának semmi köze a történethez, ki lehet őt ott mutatni, meg biztos még sok minden mást is, de hát azt mindenki tudja, ha a cserepes háztető padlására bemegyek, és elkezdem kalapálni a szarufát, vagy a tetőléceket, akkor egy-két léc le fog esni onnan. Ugyanezt történik itt is, hogy a mélyen zajló folyamat természetesen a felszínre törve érinteni fogja az ektodermából származó felhámot is, és hát ugye a fájdalom érző szabad idegvégződéseink ezt a gennyes állapotot nem nagyon élvezik, tehát érthető, hogy a fájdalom ott lesz, és aztán elhúzódhat az egész, ha nem tudom, hogy mit oldottam meg, nem tudom lezárni, és szenvedés szenvedését élem meg, és vannak ilyen herpeszek, amelyek pontosan épp úgy, mint egy lepra, nagyon nehezen, vagy nagyon sokáig fog eljutni a program lezárásához. Tehát itt is tudnunk kéne azt, hogy mi volt az a bizonyos történet, amit én bemocskoltságként éltem meg. Az oldaliság itt is természetesen megvan. A balkezesnek a bal oldala mindig a partnerre vonatkozik, de kontakt bemocskoltság
érzése is szóba jön, egy övszerűen megjelenő sebfelület kapcsán, akkor biztos, hogy egy övszerűen megélt bemocskoltságot azonosítottunk, éltünk meg, viszont ha féloldali a tünet, akkor az anyagyerek, illetve partner oldal segít, tisztázása segít abban, hogy tisztázzuk azt is, hogy kivel kapcsolatos a történet. Az emlő biológiai programjáról két webkonferenciát is tartottunk. Ezek a narancssárgával jelzett történet, ezek a narancssárgával jelzett mirigyek, ezek a kisagy irányítása alatt szaporodásnak indulnak, mert, mint már említettem, az, akiért én aggódom, azt úgy tudom megmenteni, ha táplálom. Ugye egy anyuka is, ha beteg a gyereke, és elkezd enni, akkor megnyugszik, hogy most már akkor életben marad. És lehet, hogy nem szoptatja, hanem kiskanállal eteti, de közben önmagának elindít egy sejtszaporulatot. Nyilván, ha ez a történet egy hétig tart, akkor egy hét múlva ez a folyamat már le is záródik, és ezért lesz a női mellben olyan sejthiány, amit cisztának fognak diagnosztizálni, mert a feleslegesen lebontott sejtek helyén maradnak úgymond lyukak, amik folyadékkal feltelve cisztát fognak mutatni. És egy nagymama, amikor az egész életét így végigaggódta, mindig egy kicsit aggódott, aztán megoldotta, megint egy kicsit aggódott, megint megoldotta, eljut oda, hogy a mirigy állománya teljesen elsorvad, mert lebontja a meglévő mirigy állományát. Ne felejtsük el azt sem, hogy amikor már megjelenik a nyirokcsomó a hónajban, vagy éppenségen a mellkas bőre alatt, az azt jelenti, hogy gyógyulási szakaszban vagyunk, kérem szépen. Ilyenkor nem csak a csomó lesz érzékeny, hanem az a csomó is, ami gyulladásban van a mellünkben. Tehát ez egy teljesen biológiai folyamata a gyógyulásnak. Ha viszont csak egy fájdalmatlan csomót tapintunk a mellben, és nincs nyirokcsomó, akkor két lehetőség van. Vagy még csak konfliktus aktív fázisban vagyok, de hát azt mindenki tudja, hogy most éppen aggódok, vagy nem aggódom. De ha nincs benne semmi aggódás, és megtalál egy csomót, akkor azt jelenti, hogy volt benne egy aggódás, csak ezt nem tudta biológiailag lebontani, tehát kötőszövetesen átépült ez a csomó, és ez azt jelenti, hogy ezzel nem kéne foglalkozni. De hát egy ilyet, ha kiszűrnek egy rendszeres szűrővizsgálaton, az ilyen nőkre ráhozzák a frászt, és elkezdődik a tűbiopsziától kezdve mindenféle kivizsgálás, és mivel hogy az ott egy rossz indulatú sejtcsomó, ezt mindenképp el kell távolítani, és jön a mellnek az amputációja, amit már támadásként él meg a nő, és ha nincs meg a melle, akkor elindít a varratban már másodlagosan egy melanomás csomót, ilyet is látunk, sőt olyat is, akinek plasztikai műtéttel rendbeszedték a mellét, de nem tetszett neki, ahogy a plasztikai sebész megcsinálta, és ezért érezte magát elcsúfítottnak, és ezért csinált a varratban, a műtéti varratban egy gyönyörű melanomás csomót. Tehát a kérdés az, hölgyeim, hogy mi a mellenkkel azonosítjuk magunkat? Én elhiszem, és teljesen tiszteletbe tartom azt a kötődést, ami egy hölgynek a melléhez fűződik, de ha szeretnénk megőrizni a mellünket, akkor csak három dologról kellene leszokni. A folyamatos aggódásról, az állandó veszekedésekről, és az elválasztási konfliktust kéne megoldani. Akkor, ha ezeket megoldjuk, akkor a mellünk soha, de soha nem lesz érintett egyetlen biológiai programmal sem. Röviden így tudnám összefoglalni azt, amit két webkonferenciában már elmondtam, és természetes, hogy balkezes hölgynek a bal melle mindig partner oldalról szól. Olyan partnerről természetesen, akivel konfliktusa van. Mert ugye partner számunkra az egész világ, mindenki, aki nem az anyám és nem a gyermekem. Vagy akit nem úgy szeretek, vagy akit nem úgy szeretek, mint az anyám és a gyermekem. De kérem szépen!
Muszáj nekünk konfliktusokat megélni az emberekkel, nem tudnánk ezeket estére lezárni? Vagy megéri, hogy a mellünket ilyen programoknak tegyük ki? Tehát a legcsodálatosabb megelőzés a germán gyógytudomány ismerete. És ha tudom, hogy ezek az érzések ilyen biológiai választ fognak adni, kivétel nélkül mindenkinek. Teljesen mindegy, hogy milyen a bőrszíne, milyen a vallása, és hány diplomája van. Ez teljesen független attól, kérem szépen. Tehát, hogyha ezt tudjuk, akkor az egynapi aggódás után jó lenne a programot lezárni, a mai napot is, és még nem sikerült kapjak senkitől se egy levelet, hogy addig aggódtam, amíg a program megoldódott azáltal, hogy én aggódtam. Senkinek a félelmét az aggódás nem fogja feloldani. Sőt, az aggódás a félelem következtében lép fel. Ugye ezt nem kell külön megmagyarázni. De ha bízni tudnánk a gyermekeinkbe, el tudnánk őket engedni, akkor se aggódás, se elválasztási konfliktus nem csapódna beszervi szinten a mellünkre. A gyerek, az anyai szerep arról szól, hogy amikor megszületett a gyerek, akkor táplálom. Aztán fölneveljük, és mikor elengedjük, akkor a kezünket széttárjuk. Tehát az első lépés az, hogy magamhoz ölelem, a második az, hogy táplálom, és a harmadik, hogy el kell tudjuk engedni ezt a gyereket. Bíznunk kell benne, hogy megállja a helyét. Tudni kell a gyereknek, hogy én ott vagyok, édesfiam, édeslányom, és ha baj van, szóljál, mert segítek, de az életedben nem szólok bele. Hagylak tanulni, tapasztalni. Ha így el tudnánk engedni a gyermekeinket, akkor ez egy nagyon jó történet lenne. És hogy miért élünk meg ilyen konfliktusokat, hát erről is szó volt a múlt heti webkonferencián. A további információk ezeken az előadásokon kaphatók, lelhetők fel, bélfagyalós támadások, kisagyi biológiai programok, bőrbetegségek megértése a germán gyógytudomány ismeretében, a bélfodor biológiai programjai, a melletérintő programok esetbemutatással, Hammer-doktor esetbemutatásával. Ne feledjük, hogy a párkapcsolati programok a GNM tükrében második része pontosan a mezoderma, középső csiralemez programjait részletezi, és ne feledjük el megnézni a Miért akad el a gyógyulásunk című előadás 10 is, hogy lássuk, mit nem kéne tenni ahhoz, hogy meggyógyuljunk. A nagyagy fehér állománya ugye az önleértékeléssel kapcsolatos konfliktusok becsapódási helye. Itt látjuk, ha megcsináljuk a harántirányú metszést a CT-vel, ugye ezen a szinten, akkor ezt a képet, itt jobb oldalt, amit látunk, ezt fogjuk kapni természetesen nem narancssárga színben, hanem a szürke árnyalataiban, és Hammer doktornak hála tudjuk, hogy ezen az agyi térképen a koponya alaptól egészen le a lábunkig az egész testünk képviselve van. Minden testrészünknek tehát megvan a reléje az agyban. Önleértékelés az önpusztítást jelent, és magának a konfliktusnak a tartalma, miről szól az önleértékelés, meghatározza, hogy hova csapódik be ez a konfliktus, melyik idegi központba, és természetesen ez meghatározza, hogy melyik testrészünket kezdjük el sorvasztani. Például az igazságtalanság mindig a nyakunkat fogja érinteni. De az igazságtalanság érzésének súlya meghatározza, hogy a nyakamnál milyen szövetek lesznek lebontva. Vagyis a legsúlyosabban megélt igazságtalanság az a csontomat fogja sorvasztani, és fel fog lépni érdekes módon csak a nyaki csigolyákban a csontritkulás, ami kerek csonthiányos területeket fog jelenteni,
Természetesen ezt is áttétnek fogják nevezni az onkológián. Holott semmilyen áttétről itt szó nincs, csupán egy aktív programról, ami az igazságtalanságról szól. Enyhébb esetben a porcokat, vagy éppen az izmokat is le tudjuk sorvasztani, még enyhébb esetben az egyik vagy a másik oldali artéria carotiszt, vagyis nyaki ütőeret. Milyen érdekes az, hogy nyaki ultrahangnál kiderül, hogy az egyik nyaki ütőér már el van meszesedve, 50%-ban be van szűkülve, a másik viszont teljesen ég. Vajon miért csak az egyik, és miért nem a másik oldali? Mert mindig partner oldalon élem meg az igazságtalanságot, akkor ez balkezesnek a baloldali nyaki ütőerét fogja elmeszesíteni. Mert mit csinálok? Sorvasztok, aztán visszaépítek. Aztán megint sorvasztok, aztán megint visszaépítek. De ne feledjük, hogy ennek a programnak a biológiai értelme pont abban rejlik, hogy mindig több szövetet építünk vissza, mint amit lebontottunk. És ez a visszatérő, újra elindított program egyre vastagabb érfal kialakulását okozza, ami természetesen a mész lerakódást jelenti. A következő fólián azt látjuk, hogy amit éppen már előre elmondtam, hogy az érintett szövetek erősebbek lesznek, mint voltak, és hogy a fájdalom azt a célt szolgálja, amit már említettem, hogy nyugalomban maradjunk. És vége van a fájdalomnak, ahogy a program befejeződött. Vagyis ha nagyon durván beavatkozunk a fájdalomcsillapításba, akkor falcs információt adunk a biológiának, és nem lesznek a szövetek kellő erősen felépítve. Vagyis lehet fájdalmat csillapítani, kérem szépen, a fájdalomról egy külön webkonferencia anyag is van. Lehet fájdalmat csillapítani, de nem szabad teljesen megszüntetni. És nem mindegy, hogy milyen fájdalomcsillapítót használunk, mert a szteroid fájdalomcsillapítók, azok hormonálisan tesznek a konfliktus aktív szakaszba, ezért szűnik meg a fájdalom, a jó kis kortizonos, prednizolonos, vagy éppenséggel valamilyen még erősebb szteroid kezelésre, ezért fog az ízületi fájdalom elmúlni, hogyha valamilyen szteroidos injekcióval körbeinfiltrálják. Viszont a tünetünket átmenetileg elmulasztották, de ennek meg lesz a brétje. A csontnak a fájdalmát a csonthártya feszülése fogja okozni, az izületek visszaépítése szintén fájdalommal jár, ugye, és az izmok visszaépítése nem csak fájdalommal, hanem akaratlan rángásokkal is jár, amit súgnak fognak nevezni. Na most a kellemetlen, én tudom, az, hogy a sírszövet visszaépítése nem jár fájdalommal. Nagyon sok ember ordítana kint az utcán, ha a zsírszövet visszaépítése fájdalommal jár. De talán nem is lenne ennyire elhízott társadalmunk, tehát ez azért, hogy sajnos nem fáj, ezt én annyira nem tudom díjazni. Egy picit, ha fájna, akkor talán az elhízás kezdeténél leállnánk. De vajon miért nem fáj? Azért nem fáj, mert a biológiában, kérem, a dundi a szép. A kövér tehén lesz az, aki a tél folyamán ki fogja tudni hordani a vemhességét. Ezt a szarvasbika is tudja. És igen, ennek evolúciós alapja is vannak, Karesz. Például régebben, pár száz évvel ezelőtt még egy státuszszimbólum volt, egy férfinak kövér terjedelmes felesége. Igen. Volt, ha megnézzük a reneszánszkori festményeket, egyen sem látunk csontsovány vézna testalkatú hölgyet, sőt, ez egy nem csak egy státuszt jelentett, hogy igen, van mit ennünk, hanem egy biztonságot is azokra az ínséges időkre, amikor éppen az élelmiszerforrások beszűkülnek. Ugye a széles csípő az feltételezte azt is, hogy ez a nő bizonyosan egészséges, életben maradó gyerekeket fog szülni, és ez régebben egy nagyon fontos dolog volt a család túlélését
tekintve. De nézzük már magát az önleértékelési konfliktusokat egy kicsit nagyobb fókuszból. Hogy is van ez, Karesz? Hát az önleértékelésről 20 webkonferencia anyagunk van, úgyhogy bocsánat, de nem fogjuk mind a 20-at elmondani, egyszerre, cipfájban tömörítve, de megpróbálom a legfontosabb dolgokat tényleg távirati stílusban felidézni. Szeretettel ajánlom az önök figyelmébe a dr. Budai László Károly YouTube csatornát. Ezt a weblapon a jobb felső sarokban egy kicsi háromszög, vagy ha úgy tetszik, nyilacska jelzi, ha oda ráklikkelnek, akkor egyből átviszi őket a rendszer, önöket a rendszer a YouTube csatornára, dr. Budai László Károly YouTube csatornája, és van egy olyan opció, hogy lejátszási listák. Itt igyekeztünk témakörönként összeszedni ezeket a történeteket, és ha ide ráklikkelnek, akkor az önleértékelés, mint értelmes biológiai különprogram című lejátszási listában eddig 19 videó érhető el. A 20. útban van, azért mondtam 20-at, és tényleg mindenki kedvére megtalálja azt az előadást, ami számára fontos, és mint említettem, nagy örömmel tölt el, hogy volt olyan páciens, aki csupán a webkonferenciák megértésével és a konfliktus feloldásával meggyógyult teljes izomsorvadásból és még egyéb programokból is. A nyilvánvaló, hogy a fejtetőre mindig, vagy a fejünkre az okosságunkkal kapcsolatos önleértékelésünk fog szervi elváltozást okozni. A hámeri térképen itt bent látjuk a koponyát, tehát itt lesz a hámeri góc, és szervi szinten a koponyán jelenik meg. Kérdés, hogy milyen erős volt? Hát gyakran mondom azt magamnak, hogy milyen hülye vagyok, akkor ez a meggyőződés az agyi szinten az erekben fog elindítani bontást, építést, és érelmeszesedéshez fog vezetni, vagyis nem a tepertő okozza az érelmeszesedést, kérem szépen, hanem a fel nem oldott önleértékelés. Nyilván, ha súlyosabban éljük meg, akkor képesek vagyunk a csontszerkezetet lebontani, visszaépíteni, ami egyre vastagabb csont kialakulását okozza, és egyre nagyobb kalapokat vásárolhatunk magunknak. Az állkapocs az mindig a visszafogott dű szintere, vagyis amikor képtelen vagyok széttépni, és mindenki tegye oda hozzá, hogy kivel kapcsolatosan van visszafojtott dühe, mert ha képtelen vagyok széttépni a vetélytársamat, mondjuk azt a pont-pont-pont-pont hölgyet, aki a férjemet lenyúlta, elcsábította, akkor a csontszinten fogom elindítani a sorvadást, majd visszaépítéskor, hát igen, fájdalmas gyógyulásnak leszünk az élvezői. Enyhébb esetben nyilván a fogdíny lesz érzékeny, és ez a parodontopátia, amit ugye azért arra fognak, mert nem táplálkozunk rendesen, mert nem mossuk a fogunkat, mert nem járunk fogorvoshoz. Kérem szépen, ez a parodontopátia, ez csak emiatt lép fel, az oroszlán se jár fogorvoshoz, még sincs parodontopátiája. Ő széttépi azt, akit szét akar tépni, és az ügy le van zárva. Nos, a nyaki szakaszról már említettem, itt van a hámeri góc, hogy az az igazságtalanság területe, és mindig elmondom, hogy meghalt Mátyás, oda az igazság, és akinek igaza volt, az már kint fekszik a temetőbe. Vagyis az igazság egy nagyon relatív fogalom, és ha nem akarunk vastagnyakú kálvinisták lenni, álljunk le ezzel az igazságtalanság kérdésével, mert nem éri meg az ereinket, az osztóeret tönkretenni, a nyaki csigolyát, a nyaki csigolyák közötti porckorongot, vagy éppen az izmainkat lebontani, visszaépíteni, és azért az izmok rángatózása a megoldásban
ezt a nemleges, ezt a elítélő nem mozdulatot fogja ismételni, és már ezt is igazságtalanságnak fogjuk fel, hogy velem ez történik, hogy úgy ráng a fejem, hogy nem tudom, képtelen vagyok ezt megfogni, és akkor már el is akadt a program, és ennyi. Az egész vállöv, minden, ami a vállövhöz tartozik, tehát a felkarcsontnak a felső része, a kulcscsont, a lapockacsont, ez mind a lelkiismeret furdalás becsapódási helye, vagyis én voltam igazságtalan, na kedves balkezesek, kihez? A bal oldalon, ha a bal oldalon fáj a vállunk, akkor az mindig partnerre vonatkozó lelkiismeret furdalás helyretétele, a jobb oldalon fáj balkezesnek a válla, akkor azt jelenti, hogy megoldottam a lelkiismeret furdalásomat, amit anyámmal vagy gyermekemmel kapcsolatosan indítottam el. A könyökömmel mindig a pozíciómat szeretném kikönyökölni, vagy ki szeretném ütni azt, aki a vetélytársam, aki itt liheg mellettem azért a munkahelyért, ami az enyém. Ekkor a külső bütykét fogjuk a könyökünknek lebontani, megoldáskor visszaépíteni és fáj, ezt fogják teniszkönyöknek nevezni. A belső oldalán viszont, ami ugye belül van, az, amit én képtelen vagyok megölelni, magamhoz szorítani, nos ez pedig a golfkönyököt fogja okozni gyógyulási szakaszban, csak ha ilyet érzékelünk. A csukló, az erős csukló ahhoz kell, hogy valamit szorosan a kezemben meg tudjak tartani, tehát ha képtelen vagyok szorosan a kezemben tartani az ügyeket, képtelen vagyok szorosan irányítani, zárójel manipulálni a gyermekemet, a partneremet, bárkit, akkor az ide tartozó inakat, legsúlyosabb esetben csontokat fogom lebontani, külön webkonferencia anyag szól a felső végtagról, csak szólok, ez lesz a 20. ami kikerül a weblapra. És hát a kézujjai, a hozzátartozó konfliktusok, az ujjaimhoz kötött konfliktusokat fogják megjeleníteni. Nyilván egy zongoristának a zongorához kötődő önleértékelési, zongorázáshoz kötődő önleértékelési konfliktusai fognak itt elindítani programokat, de egy fizikai munkásnak a kezéből kiesett szerszámok okoznak programot, vagy éppen ha sérült a keze egy balesetben, akkor ezt önleértékeléssel nyugtázza, mert már képtelen dolgozni azzal a kezével, azt a munkát elvégezni, amit addig el tudott végezni. Ez már következmény konfliktus. Tehát sok minden van. És ha az az érzésem, hogy képtelen vagyok elengedni azt, ami történt, és képtelen vagyok megfogni azt, ami itt van, akkor ez a megfogni, elengedni érzés a kézujjainak a remegését fogja elindítani. Nyilvánvaló a gerincoszlopunk a nyakunktól egészen a derekunkig, az a személyiségünkre vonatkozik, mindjárt részletezem, hogy hogyan. Az egész medence csont, mivel a baba a medencében fejlődik ki. Ez az anyassággal, nőiséggel kapcsolatos önleértékeléseknek a színhelye. A legsúlyosabban megélt konfliktus a keresztcsontnak a lebontását, visszaépítését fogja elindítani, de a szeméremcsont is érintett itt elő, hogyha szexualitásban megért legsúlyosabb önleértékelést élem meg. Én már nem érek semmit az ágyban például. A csípőizületünk minden összetevőjével, tehát a csípő, csontlapát és a bele ízesülő combcsont felső része, ugye anatómiai és sebészeti nyakkal együtt, a trochanter majus, vagyis a combcsont nagy bütyke, magyarra fordítva, tehát ami itt kiáll és tapintható. Tehát ezek a részek mind-mind arról szólnak, hogy képtelen vagyok elviselni, és kit?
Hát ha az anyósomat, akkor balkezesként a balcsiprőmet fogom lebontani, de hogyha a serdülő gyerekemet képtelen vagyok elviselni, akkor balkezesként a jobb csípőizületemet bontom észrevétlenül, majd megoldásban jön az iszonyú fájdalom, a mozgás nehezítettsége, stb. Stb. Amikor már nem bírom, amikor képtelen vagyok, az elviselés még fokozottabban jelentkezik, tehát ezt már nem lehet kibírni, ami itt történik, na, akkor maga a combcsont lesz érintve izület nélkül, a térdünk a rugalmatlanságunkkal kapcsolatos és a sportossággal, hisz a térdizület adja a rugalmasságot a járásunkban, és minden sportban megért önleértékelés, legyen az evezés, vagy vívás, vagy kosárlabda, vagy vízilabda, az mindig a térdizületnek a lebontását okozza. Elvesztettük a meccset, akkor balkezes a bal térdizületét sorvasztja, nem fáj semmi, de amikor a következő héten megnyerjük a meccset, és helyre tesszük ezt az érzést, akkor elkezd fájni a térdizület. A makacság viszont az, ami átlag embernek a térdizületét szétveszi, és ezt csak úgy szoktam rákérdezni, hogy akinek fáj a térdizülete, hogy ugye kitartóan szokott ragaszkodni a véleményéhez. Tehát ez a rugalmatlanság hiányát feltétele. Ez egy konfliktus, mely során képtelenek vagyunk rugalmasan alakítani a helyzetünket valamihez képest. De ez megjelenhet sportolóknál is. Sportolóknál is természetesen, de maga az elvesztett meccs is a térdizület lebontását, visszaépítését indítja. A lábszárunk az mindig a békjóról szól. Ugye a csikós éjszakára összekötötte a lovak lábát, hogy kis lépésekben haladjanak előre, míg legelnek, ne tudjanak elfutni, hogy amikor ő reggel felébred, azért még látó mezőn belül legyenek a csikók, és tudjon utána menni. Na most ez a békjó érzése, ez a kötöttség, hogy képtelen vagyok a másik nélkül élni, tovább lépni, stb., ez mindig is az a lábszárunkat fogja érinteni. Kérdés, milyen erős ez az érzés, és itt a háromféle erőnket, az osztó, gyűjtő, nyirokeret szét tudjuk szedni, vissza tudjuk építeni, és ugyanígy a lábszár csontunkat is. Az ugró ízületünk, benne ugye az ugró csonttal, amikor képtelen vagyok egy helyzetből kiugrani, kilépni belőle, tovább menni, akkor az ugrócsont érintett, de a tovább lépésből az egész láb ízületrendszere is érintett, képtelen vagyok megállni a lábamon, anyám nyugdíja nélkül, akkor le fogom bontani a lábboltozat kötőszöveteit, és kialakul a lúgtalp. De egy más megélésben az öreg új alapizületét bontom, építem, és kialakul a bütyök. Na szóval ezekről részletesen van webkonferencia, mint ahogy a gerincről is, mint említettem, a nyaki szakasz az igazságtalanság. A háti szakaszunk ritkábban érintett, de van, akinek nagyon fáj a háta. Vajon miért? Mert van egy elképzelésünk arról, hogy mit fogok én elérni 30, 40, 50, 60 éves koromra, és hát egy nő életében a család ugye az a központi kérdés, és a gyerekem nem végezte el azt az egyetemet, amit én kitaláltam neki. Vagy nem sikerült a házassága, akkor magamra vonatkoztatva tönkrement az életművem, és lebontom a háti szakaszon éppen azokat a szöveteket, amelyek érintettek lesznek az érzés erősségénél fogva. Nem fáj semmi. Visszaépítéskor viszont jön a fájdalom. És a deréktáji fájdalom lesz az, ami mindig a személyiségünkkel kapcsolatos. Ez a hibás önmeghatározás, hogy ki vagyok én valójában, milyen szerepeket játszok, milyen szerepekkel azonosítom magam és az életemet, és az ezekben megélt önleértékelés lesz az, ami lebontja a derekunkhoz tartozó szöveteket. A legsúlyosabb nyilván a csigolyákat,
kevésbé súlyosak érintik a porcot, az izmokat, és a többi. Ezeket a történeteket természetesen jogunk van egyszerre megélni, tehát nyakat, hátad, derekat, háromféle konfliktussal le tudunk bontani, vissza tudunk építeni. Legyen ez egy munkahelyi probléma, tehát nem jött be az a munkahely, és tönkrement az életművem, és igazságtalanságnak érzem azt, ami történt, és én nem vagyok az a szakember ezáltal, aki szeretnék lenni, legyen ez mondjuk egy fogorvos, az az egész gerincoszlopát bontja, építi, és ki fog alakulni a bambuszszerű röntgenkép, amit a nyaki és az ágyéki szakasz teljes beszűkülésével, a mozgások beszűkülésével kialakítja a Bechterev kort, ami azt jelenti, hogy ha hozzászólunk, akkor egész testtel fordul, mert a nyakát nem tudja elfordítani. Nos, a gerincről, a derékfájásról van egy teljesen külön webkonferencia, aki azt megnézte, az már tudja, hogy mi az, hogy ischiász, és hogyan alakulnak ki a derékfájások. A balkezesnek a baloldali ülőidege, itt látjuk, akkor fog becsípődni a baloldali, tessék figyelni, ha a jobboldali izomzatot sorvasztom le anyagyermek oldalon, ugyanis ha ezt lesorvasztom, akkor a baloldali izomzat összehúzódása miatt becsípődik az ülőideg, és megjelenik az ischiász. Tehát itt bontok, nem fáj semmi. Megbomlott az erőegyensúly a gerinc két oldalán, ezért húzódik a gerinc a bal oldalra, és csípődik be a baloldali ülőideg, és alakul ki az ischiász. Megoldásban visszaépítem itt az izmaimat, és egy diffusz fájdalmat érzek a derekamban, visszahúzódik a gerinc, megszűnik a becsípődés, és nem fog fájni az ülőideg. Természetesen ez a fájdalom már mindenképpen ágyba parancsol minket, és remélem, hogy elgondolkoztatásra is késztet, hogy vajon mi az, amit helyre kellene tennem anyámmal, gyermekemmel kapcsolatosan. Az ízületi fájdalomnak a megoldásában segít nekünk természetesen a My Student & Maken, 7 webkonferencia anyagban van szó ennek a dalomnak a csodálatos hatásáról, illetve természetesen arról is van szó, hogy hogyan hat ez a dallam. Mint látjuk, a fájdalom alatt bekapcsolva segít áttolni az exudatív fázist az epileptoid krízisen át a hegesedési fázisba, vagyis optimalizálja a gyógyulási szakaszt, és ha nem akasztjuk el optikai sinekkel a gyógyulásunkat, akkor természetesen a legrövidebb idő alatt helyre jövünk, de a fájdalom jelen kell legyen ahhoz, hogy befejeződjön a gyógyulás, illetve biztosítsa a biológia saját maga számára azt, hogy vissza tudja mindent építeni. Ne feledjük, hogy a más studenten néhány sem fogja helyettünk helyre tenni az önbecsülésünket, nem fogja megoldani a konfliktusunkat senkivel, ez a mi feladatunk marad, és ezt érzelmileg megtettük, akkor tényleg a legjobb segítséget kapjuk ahhoz, hogy lezáródjon a program mielőbb. Ha érzelmileg megoldottuk, természetesen már nem kerülünk sínre. Ha tehát valaki hallgatja a My Student & Maken-et, és nem szűnik a fájdalma, az csak attól van, hogy a sinek újra meg újra elindítják a programot, és a megoldási szakasz gyakorlatilag állandósul. Az izomrendszernél ugye sorvadást fogunk elindítani, és a baloldali izomcsoport lebontása ugye partner oldalt jelent balkezesnél, és mondjuk, ha ez egy középvezető, aki hát beszólt a főnökének, és ebből egy olyan vita származik, aminek következtében őt az addigi helyéről áthelyezik egy
számára alulértékelt helyre, elveszti még a csapatát is, akivel dolgozott, akkor nagyon sokféleképpen megélheti ezt a konfliktust, és mint mondtam, minél intelligensebb vagyunk, annál tökéletesebben bontjuk le magunkat, tehát ez egy nagy igazságtalanság volt, ami velem történt, bontom a nyakam, azért nekem se kellett volna beszólni a főnöknek, és bontom a vállam, de a kialakult konfliktus következtében összedőlt az életművem, bontom a háti izomzatomat, és már nem az az ember vagyok, aki voltam, mert kitettek engem raktárosnak. A kialakult helyzetet nem lehet elviselni, csípőizlet, nem lehet kibírni, és makacsul ragaszkodom hozzá, hogy nekem volt igazam, bontom a térdem, de ebből a helyzetből már képtelen vagyok tovább lépni, békjóként élem meg. És ki tudom hozni magamnak az ALS-t, vagyis a haráncsikolt izomzat féloldali sorvadását, a amiotrófiás laterál szklerózis, ami azt jelenti, hogy azt észreveszi az orvos, hogy sorvad az izomzat, de nem kap rá magyarázatot, hát de elnevezés legalább van, tehát olyan szklerózis elsorvadása az izomzatnak, ami az izmok táplálásának visszafogottságából adódik, mert ugye sorvadás van. Ebből a helyzetből is kérem, fel lehet épülni, rendbe lehet jönni, nyilvánvaló kérdés, meddig ültünk a konfliktusban, és a megoldási szakaszban jönnek az akaratlan izomrángások, amit suboknak nevezünk, az epileptoid krízisben valós, nagyon erős izomrángások keletkeznek, majd a hegesedési szakaszban az izom megerősödik, sőt erősebb lesz, mint volt, hisz ez a biológiai értelem. A kezeket érintő biológiai programról, illetve a felső végtagról szóló előadás a weblapon reményeim szerint egy hét múlva kint lesz. Itt tárgyaltam ebben az előadásban azt, hogy a kezekre vonatkozó konfliktusok, a reumatoid artritis, képtelen vagyok kezemben fogni, mert nem kapom meg. Inhüvely gyulladást említettem, ugye, amikor szorosan a kezembe akarom tartani, de elengedtem, megkaptam, mégis elengedtem a helyzetet, illetve képtelen vagyok erősen megfogni, megtartani, akkor kialakul a kárpális alagút szindróma, és zsibbadni fog nyilvánvaló az alagútban szorult helyzetbe került idegek vége. A Parkinson-kor az, mint mondtam, mindenki folyik az ujjaim közül, kapkodok utána, az ujjak remegnek, mert nem tudom sem megtartani, sem elengedni azt a történetet, ami már régen megtörtént. Jó lenne elgondolkodni ezen, kedves parkinsonosok, hogy mi az, amit nem tudok sem megtartani, sem elengedni. Ez mindig egy múltbeli történet. Le kell zárni a múltat békével, szeretettel és megértéssel. És ha megtanultam belőle a tanítást, akkor meg tudom tenni, hogy érzelmileg lezárjam. És ha megjelennek a pillanatban, és örülök a pillanatnak, vagyis tudatos vagyok, figyelek, akkor a remegés is leáll. A Raynaud-szindróma az egyszerűen csak annyi, hogy távol szeretném tartani magamtól mindazt, aki hozzám akar élni, hozzám se érjenek, ne nyúljatok hozzám, hagyjatok békén, ugye ez már elválasztási konfliktus, de a hideg kezek és ujjak fognak megjelenni, mert egészen mélyen hat a történet, konfliktus aktív szakasz, mikor sívre kerül, újra és újra bejön a hideg kéz. A lábat, lábszára térítő programok is itt vannak. Ugye a vízérnél, amikor képtelen vagyok nélküled tovább haladni, artéria, ha én szeretnék lépni, de nem engednek, a nyirokrendszer pedig érintett lesz, ha már megtehetném ezt az egészet, de mégse teszem, bent maradok a békjóban. Izom, képtelen voltam kitérni odébbálni adott helyzetből, bénulás és izomsorvadás lép fel, a konfliktus aktív szakaszban, ez rendben jön a megoldásban. A klaudikáció, intermitens vagy kirakat betegség,
webkonferencia anyagban Hammer doktor esettörténetét dolgoztuk fel. Itt egy olyan történetről van szó, ami azt jeleníti meg, hogy képtelen vagyok kilépni, és kénytelen vagyok mégis tovább lépni. Tehát képtelen vagyok kilépni a békjóból, benne kell maradnom, de kénytelen vagyok ebben a pillanatban tovább lépni ebből a helyzetből, de a békjó mégis marad. Tehát két irányú a békjó konfliktus megélése. Egyszerűen jelen van az áldozat szerep is, meg a bűnbak szerep is, és ez pedig ide vezet. A csonthártya természetesen a legsúlyosabb elválasztási konfliktusnak a következménye. Nézzük meg az elválasztási konfliktusokat. Ezt fogják reumás fájdalomnak nevezni. A csont pedig a legsúlyosabb önleértékeléssel kapcsolatos. Ez is MyStudentem Miken 5-ös esete feldolgozva, tehát tessenek a megfelelő anyagokat megtekinteni. A szívet érintő önleértékelés az mindig a túlhajszoltság. Mindig a túlhajszoltság, és kérem szépen, aki az egész életét a mások megfelelési kényszerében éli le, az egyszerűen föl se fogja, hogy mindent, de mindent ebből a nézőpontból indít el. Nem könnyű felébredni ebből a biológiai álomból, de amikor helyre teszem önmagam, és nem mások visszajelzései alapján értékelem önmagam, hanem tudom, hogy ki vagyok én valójában, akkor nem fogok szívprogramot elindítani. Ez ugyanis a szívizomzat sorvadását fogja okozni, másodlagosan pedig a szívizomzat sorvadása a benne futó idegek érintettségét adja, vagyis fellépnek a ritmus és vezetési zavarok, pikkfibrillációtól bal tavar a szálblokkon át minden, és a fizikai szintű elváltozás pedig a billentyű hibákhoz fog vezetni. Persze kérdés, hogy ez a megfelelési kényszer egy folyamatos fennálló program, és teljesen elsorvasztom a szívem, és kitágulnak a szívüregek, és kitágulnak a billentyűk is, tehát már nem fognak zárni, inszuficiencia lép fel, mitrális inszuficiencia. Viszont a visszatérő policiklikus lefolyásban meg egyre vastagabb lesz az izomzat, és billentyű szűkület fog fellépni. Ugye milyen egyszerű ezt megérteni, ha tudjuk az alapokat? Nos, itt az érdekesség az, kedves balkezesek, hogy itt a baloldali szívfél nem a partner oldalt jelenti, hanem az anyagyerek oldalt, és jobbkezeseknél pedig ugye természetesen a jobb oldal az anyagyerek oldal, de miért? Mert a szív fejlődése során ugye a tüdőkeringés lerendezése érdekében megtörténik a szív átfordulása, vagyis az eredetileg baloldalon levő szívcső jobb oldalra kerül, a jobb oldalon levő pedig bal oldalra. Tehát eredetileg megvolt, hogy melyik a jobb és melyik a bal, csak helyet cseréltek, viszont a konfliktus oda csapódik, ahova embriológiailag is tartozott ő bal oldalra. Tehát nyilvánvaló, ez most jobb oldalt van, és ez lesz az, ami ezt a helyzetet megmagyarázza számunkra. A szívről, a szívbiológiai programjairól külön webkonferencia, sőt, az angina pectoris és a mellkasi fájdalmak differenciálása érdekében is van egy külön webkonferencia. Ugye láttuk még a petefészek és heréknek a képét is ezen a hammeri térképen, és ez azokat a veszteség konfliktusokat jeleníti meg számunkra, amelyekhez mondjam azt, hogy önleértékelés is kapcsolódott. Mert miről szól? Veszteségkonfliktus. De hogy éltem én meg ezt a veszteséget? Úgy éltem meg, hogy a veszteségben én hibásnak éreztem magam. Tehát azért halt meg, mert nem tettem meg mindent azért, hogy. Azért hagyott el, azért ment el, ugye ezt is veszteségnek fogjuk fel, mert én nem voltam neki megfelelő társa. Vagy a gyerekem azért hagyott itt engem,
mert, és kiment Angliába, mert, pont, pont, pont. Ezek a veszteség érzések, ezek mindig a petefészeknek a mezodermális sejtjeit fogják érinteni, vagyis ez befolyásolja a hormon képzését a petefészeknek, ösztrogénről és progeszteronról beszélünk, és aki megnézte a női biológiai programokat, illetve a hallgatta a menstruációról szóló előadást, az tudja, hogy a petefészekre a veszteségkonfliktus nagyon súlyos biológiai válaszokat mér, annak függvényében, hogy ezt hogyan éljük meg, és ennek ugye meg lesznek a következményei, akár a terméketlenségben, akár a menstruációs ciklusok lezajlásába. Nem mennék részleteibe bele, hiszen erről ott részletesen beszéltem. Külön szóltam az endometriózisnak nevezett helyzetről, ami tulajdonképpen semmi másról nem szól, csak arról, hogy éppen megoldásba került a veszteségkonfliktuson, elkezdett a petefészek hormontermelő szövete szaporodni, az exudatív fázisban egy ciszta képződmény jön létre a petefészken, lásd policisztás ovárium, és amikor ugye ez a történet 9 hónapig tart, a második 4,5 hónapban ez a ciszta föltelődik hormontermelő szövettel, le is szakadhat a petefészekről, főleg ha túl sok folyadék gyűlik beléje, mert magányosan értem meg ezt az egész helyzetet, és ez a leszakadt petefészek szövet keres magának vért egy bélkacson, a hasártyán, vagy bárhol a hasüvegben, hogy tudjon hormon termelni, mert a biológiai értelem az, mikor megoldottam a veszteségkonfliktusom, hogy még könnyebben essek teherbe, még inkább felfigyeljenek rám a hímek, biológiáról beszélek, bocsánat, hölgyek, és az ilyen ösztrogén túltermelésnek azért megvannak az áldásos hatásai, mert ez a nő sokkal nőiesebb lesz, sokkal kívánatosabb lesz, sőt, megfiatalítja. Szóval ajánlom mindenkinek megtekintésre majd a menstruációról szóló webkonferencia előadást, mert az megint egy biológiai képtelenség, hogy a mély nyálkahártya a mély üregéből gondol egyet és bekúszik a hasüregbe, és ott hormontermelő daganattá fejlődik. Hát semmi köze a hormontermeléshez a mély nyálkahártyának, kérem szépen, de hát ha valamit nem tudunk megmagyarázni, akkor feltételezéseket gyártunk, és ezeket a feltételezéseket túl sokáig ismételjük, ütekítünk rá, mind igazságok. Ezekről mind bebizonyosodott embriológiai származását tekintjük meg a sejtjeinknek, akkor már tudjuk, hogy milyen konfliktusok hatnak rá, már tudjuk, hogy mit csinál konfliktus aktív és megoldási szakaszban, és innentől minden teljesen ép és világos lesz. Tehát endometriózistól nem kéne megijedni, nem fog mellesleg újabb betegségeket elindítani, csak le kéne zárni érzelmileg itt ezt a programot ahhoz, hogy ki tudjon futni a program, és ne kezdem el újra, meg újra, meg újra, és akkor jönnek mindenféle ötletekkel, hogy ebből cukorbetegség lehet, meg ennek a kiváltó oka, nem tudom még micsoda, szóval illúziókból rengeteg van. A férfiaknál is megtapasztalható természetesen a herék sorvadása egy ugyanilyen meg nem oldott, vagy sokáig meg nem oldott veszteségkonfliktus során, de a megoldásban jön a hormontermelés, és ismeretségi körünkben bizonyított, hogy 80 év felett, 9 hónapig a nagypapa olyan aktív volt, mint 20 éves korában, és azóta már megint otthon alszik, lejárt a 9 hónapja, rendbe rakta azt a konfliktusát,
és a hormon túladagolás, amit a 9 hónap alatt megélt, őt megint aktív nemi életre késztette. A történet a nagymamáknál is igaz, mert ha a nagymamakorban éli meg valaki a veszteség konfliktusát, és visszajövök az előző fóliára, tehát nagymamaként élte ezt meg, akkor a kérdés az, hogy mi lesz ezután? A veszteség konfliktus megélése nagymamánál kétféle módon zajlódhat le. Vagy a petefészek szintjén reagál rám, és akkor nála beindul a ciklus, mondjuk a klimax után akár 10 évvel, és ja Istenem, micsoda szégyen, megint menstruálok, biztos rákos vagyok, mert ez teljesen abnormális, holott ez egy teljesen normális dolog, ha ismerjük a biológia működését. 9 hónapig menstruálni fog a nagymama, sőt teherbe is eshet, mert megoldotta azt, hogy az eltemetett unokát pótolta a másik gyereke egy másik unokával, vagy született egy újabb gyerek. Viszont megélheti úgy is a nagymama ezt, hogy a veszteség konfliktusát a mély nyálkahártya szaporításával indítja el, ezt viszont már mély testráknak fogják nevezni, holott a mély test ugye az a mély izomzat, a mély izomzat pedig egyetlen konfliktusra fog miomás göböt termelni, ha nagyon szeretnék, vagy nagyon nem szeretnék gyereket, vagy unokát. Úgyhogy a nagymamák miomás csomója csak abból indul ki, hogy ő nagyon szeretne egy unokát, és a lánya még nem szült neki egy unokát. Tehát álljunk le, drága nagymamák, ezekkel a kérdésekkel, tegyük helyre önmagunkat, és örüljünk annak, ami van. Ez egy nagyon lényeges kérdés lenne ahhoz, hogy megoldjuk a konfliktusainkat. A további információkhoz felsorolom itt, hogy mi minden van. Ugye minden konfliktus típusról van egy összefoglaló előadás, így az önleértékelés következményeiről is. Ez idén került ki a weblapra. Mint mondtam, a felső végtag, alsó végtag, csontok és vérképzés, derékfájás, és külön az alsó és felső végtag ízületeinek biológiai programjai, ami csak azzal foglalkozik. Aztán a szívreható programok, nyirokrendszer és a lép, hogy ne jegyünk már meg az áttétektől. Az erek külön össze lettek foglalva, és a vízszér is fent van a weblapon, mint összefoglaló előadás, külön csak a vízszérről. De az erek összességében is össze vannak szedve. Aztán az izmokat érintő programokról, webkonferencia, férfi bajok, női bajok rámutatnak az önleértékelésből származó tünetekre és következményekre. A sérvekről is volt szó, ez is fölkerül a weblapra, mert ugye a sérv az izom, az a szövetek sorvadását, elgyengülését, elvékonyítását jelenti, és ezért fog kialakulni egy sérv érzelmi alapon. Nyilván való, ha a műtét után jön létre egy sérv, az egy másik kérdés. A mellékvesékről van egy nagyon jó összefoglalás. A vesékre ható biológiai programokból megtudjuk, hogy mi az, ami a vese parenkimát érinti, ugye itt a folyadékkonfliktusról beszélek, a fel nem oldott folyadékkonfliktus fog a vese kéregállományába cisztákat létrehozni, eljuthatunk egészen a policisztás veséig, egy fel nem oldott gyerekkori program kapcsán. Aztán van az elhízásról is összefoglalás, a fájdalomról, az archaikus varázsdallam segítségként, hogy megoldjuk a fájdalmainkat, és ismételten a párkapcsolati konfliktusok a GNM tükrében megtekinthetők bárkinek. Aki a párkapcsolati konfliktusokról szóló 4 részes előadást megnézi, az egy mini továbbképzésen vett részt. Úgy gondolom, hogy a germán gyógytudomány alap a megértéshez, a felismeréshez, a megelőzéshez és a megoldáshoz. Remélem ezen a webkonferencián is sikerült ezt érzékeltetnem, és nem azoktól a tényezőktől függnek a betegségeink, amikről azt állítják, hanem csak is a fel nem oldott konfliktusok számától, illetve a konfliktusoknak a halmozásától, mert ezek
a viselkedés változást is elindítják a szervezetünkben. De az egyes külön programok ismeretével felismerjük az okokat, és ha felismertük az okokat, a tüneteket, akkor valós megoldást kezdhetünk a gyógyulásunk érdekében. Nem kell pénzt költeni fél megoldásokra, fél elemből. A megrázó konfliktusainkat, ha lezárjuk mai nap is, akkor nem lesznek következmények, és azért tudomány a germán gyógytudomány, mert rendelkezik a tudományosság ismérveivel, vagyis reprodukálható, összehasonlítható, előre jelezhető. Tessék utána nézni, a mai medicina ilyenekkel nem rendelkezik. Nem statisztikát és állatkísérleteket kéne végezni, hanem ismerni kéne az embriológiát és az öt természettörvényt. A statisztika az egy nagyon jó módszer a matematikában, a társadalomtudományban, közgazdaságtanban, de nem alkalmazható a gyógyulásunkra. Épp úgy, mint hogy a biológiai törvények sem alkalmazhatók a közgazdaságtanra. Tehát ne keverjük össze a dolgokat, a törvényszerűségek azok adottak, csak a kérdés az, hogy hajlandó vagyok-e elfogadni a germán gyógytudomány igazságait? Hajlandó vagyok-e ezek szerint élni, és érzelmileg megoldani minden nap a DHS-t, mert akkor meg se fogok betegedni, de ha nem, akkor szenvedhetek tovább tudományosan. Nagyon köszönöm ezt a nagyon színvonalas előadást és összefoglalást, Karesz. A jövő héten is a balkezességről fogunk beszélni, a jövő heti előadásból, webkonferenciából egy kicsit közelebbről ismerjük meg a balkezesek lelki világát, gondolatmenetét, igen, reakcióit, illetve hogy hogyan hoznak a balkezesek döntést, melyek azok a folyamatok, amelyek egy balkezesnél felismerhetőek, miért nehezen kezelhető a balkezes, milyen belső vívódásokkal, konfliktusokkal küzd meg önmagával egy biológiai balkezes ember, ez hogyan befolyásolja a viselkedését, személyiségét és életvitelét.